úgy gondolom, hogy a csapat az mindenféleképpen kialakult, nagy változások nem történtek. A legfőbb erősségünknek mindenféleképpen annak kell lenni, hogy egyben maradt a csapatnak a gerince. Természetesen posztra próbáltunk meg igazolni, illetve egy kicsit magasítani a csapatot, úgy gondolom, hogy ez mindenféleképpen sikerült. A tavaszi pontok mindig nehezebbek, mint az ősziek. Élet-halál harc lesz, mint a feljutásért, mint a bajnokságba történő bennmaradásért, hiszen nagyon nagy a dotáció, és senki nem akarna kiesni, úgyhogy nagyon kemény mérkőzésekre számítunk. Én úgy gondolom, hogy a feljutást is inkább az fogja eldönteni, hogy a kiki mérkőzéseken esetlegesen a csapatok mennyi és milyen jellegű pontokat fognak tudni szerezni. Én nagyon bízom abban, hogy mi nyugodtan fogunk tudni játszani, rajtunk nincs se a feljutásnak a terhe, természetesen hátrafelé sem szeretnénk tekingetni, ezért mindenféleképpen olyan mérkőzéseket kell játszanunk, ahol a 3 pontot meg fogjuk tudni minél többször szerezni, és hogy majd ez a végén mire lesz elég, az kiderül, de abban bízunk, hogy hátrafelé biztosan ne kell nézni.